Advent harmadik vasárnapja. A harmadik vasárnap kiemelkedik a többi közül, Advent második felének a kezdetét jelzi. E napon az Úr eljövetelének közelettét ünnepeljük. Ez a vasárnap az örömé. Szűz Máriát dicsőítjük, aki megszülte a fiút. Az örömvasárnap liturgikus színe a rózsaszín. A harmadik az egyetlen gyertya az adventi koszorún, amely nem lila. Most, amikor már 3 gyertya lángja robban fel, arra a világosságra gondolhatunk, ami a pásztorokat is megvilágította. Ezzel a néhány sorral szerettem volna ideidézni a délelőtti misét, és a téren, a templom előtti téren, a falu adventi koszorúján kigyúló harmadik lámpát. Nagy örömmel köszöntök mindenkit, minden érdeklődőt, aki kijött ide ma hozzánk a parókia udvarába, megtekinteni az óvodások, az iskolások, a nyugdíjasok által előadandó műsort, és vannak még egyéb vendégeink is, amit majd szerintem Eszter fog elmondani és felkonferálni. Mindenkinek köszönöm azt, aki részt vett ennek az ünnepségnek a megszervezésében. Külön köszönöm Imre Eszternek azt a sok munkát, azt a sok szaladgálást, amit ezzel végzett. Köszönöm az önkormányzati dolgozóknak, amit hétvégén is itt dolgoztak, és még ma este is fognak dolgozni. Köszönöm a villanyszerelőnek, Kerek Petinek, Schmidt Zoliéknak a hangosítást, és mindenkinek, aki részt vesz itt a műsorban. Külön meg szeretném köszönni a felkészítő pedagógusokat, akik a gyermekeket felkészítették ezekre a műsorokra, és a szülőket, akik elhozták a gyermekeket ezen a vasárnap délutánon ide. Úgyhogy nekem nincs is más dolgom tulajdonképpen, csak az, hogy bejelentsem, hogy ez a ma délutáni rendezvény, 2024 adventi rendezvénye itt megnyílt ma estére nekünk, és akkor kérem, hogy Eszter konferálja be a műsort. Köszönöm. Édesanyját Máriának, himójába takarta, befektette jászolva. Az angyalok fenn az égben, mennyei nagy fényességben,
zengetik az éneket, Fiú Isten ember lett. Pásztorok a falu mellett, báránykákat legeltettek, hallották az éneket, Betlehembe siettek. Megtalálták a jászolba, Jézuskát az istállóba, és őt szívből imádták, mennyek földnek királyát. Aljas kis Jézuska, lelkünk drága gyöngye, a szeretet fehér szárnyán, szállj, siess a földre. Lelkünkben is jászolocskát, készítettünk néked, puha meleg takaróba, göngyölgetünk téged. Szűz Mária, édesanyja, veled egyesülve, imádjuk a kis Jézuskát, ó, légy segélyünkre, hogy szent fiad mi hozzánk is, egykoron eljöjjön, karácsonyi szent kegyelmet, belénk elődöntsön. A kis Jézus megszületett, örvendjünk, elküldött ő szent fiát, Istenünk. Betlehemben fekszik rongyos jászolban, azért van oly fényesség a városban. Elején érdepel mindnyájan, örvendezve énekel vígságban. Dicséretet mondunk édesanyjának, ajándékot adunk a kis Jézusnak. Fel nagy örömre ma született, aki utána földepedett. Mária karján égi a fény, isteni Isten szűnekülén. Egyszerű pásztor, jöjj közelebb, nézd a te édes Istenedet, nem ragyogó fény közt nyugodik, mársonyos ágya nincs neki, csak ez a szalma boldusi hely, rámelegett a marha lehel. Egyszerű pásztor, térleden állj, mert ez az ég és földi király. A karácsony erdő illatát, gyerekként még mindig várom a csodát. A csörgődiót, magyarót, s mindenféle földi jót. Anyánk énekli a csendesét, s az egész táj hófehér. Hófehér, mert hull a hó, szán siklik az úton, ami csoda jó. Csengő zendül a lovak nyakán, a kerten át egy angyalszál. Hol vagytok, ti régi karácsonyok? Hol vagytok, raráték, éjféli misék, és csikorgó hajnalok? Hová tűnt életünk, s miért? Apánk, anyánk már messze jár, lucabúzánkban zobban gyertyalánk, összebújjunk, mi a család. Mert minden család szent család, ha béke van és szeretet, ami át meg átjár, mint szél a fákat, s átöleli a szíveket. Boldog karácsonyt mindenkinek! Keljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istállócskába. Siessünk, ne késünk, hogy még
kezeméjjel ottan lehessünk, mi Urunknak tiszteletet tehessünk. Angyalok hirdették, Messiás születik, itt van jele fényének, teljes születésének, hajtában, ójában, de vagyon őt akar apostolskában, áldott gyermekszenved már kiskorában. Jézus a szent kisdet, mi szükséget szenved, nincsen meleg szobája, sem ékes palotája, szükségben, hidegben, melegíti őt a farkotárája, Úristeni szeretet nagy csodája. Ó, boldog Betlehem, áldások várnak, ott sír a védtelen húsárvágtál. Földiek öröme, égiek szent gyönyöre, ne sír kis Jézus. Még a vészfegeteg nem dug fejed. Ölelő szeretet Tajkán hegyekben, lépnek az angyalok, őt állnak a pásztorok, ne sír kis Jézus. Szent József megveti, szalmából áldja, palástját ráteri, szemében könyvszal. Előtted meghajol, Máriával udvarol, ne sír kis Jézus. Én is elroskadok, jászol trónod el. Szánd meg a vágódót, kérlek ne ünnel. Megint már nagyobb, de irgalmad még nagyobb, ne sír kis Jézus. Szép karácsonyfa, az égből egy angyal hozta, telerakta minden jóval, álmadió mogyoróval. A sok gyermek vizsgálgatja, vajon virgács van-e rajta. A jó angyal elfeledte, se baj hozott mást helyette. Ragyog a szép karácsonyfa, nézegetik jobbra-balra, körülfordul a sok vendég, bár karácsony lenne mindig. Fenn az égen te csillagocska, ragyogj hát fel mi nekünk, takargasd be a te világod, ami édes kisdedünk. Szálljon áldás a családra, béke járja beszélünk. Fenn az égen te csillagocska, ragyogj hát fel mi nekünk. Szálljon áldás a családra, béke járja beszélünk. Fenn az égen te csillagocska, ragyogj hát fel
Szálljon áldás a családra, béke járjon be szívünk. Fenn az égen csillagocska, ragyog hát fel mi nekünk. Szálljon áldás a családra, béke járjon be szívünk. Fenn az égen csillagocska, ragyog hát fel mi nekünk. Balla piroska, érkezik már a karácsony. Piepuha angyal szárnyal, érkezik már a karácsony. Az asztalon mézes kalács,
végre együtt van a család. Este van már, csillag ragyog, a fenyőfán kis mosolyog. Békességben, szeretetben, itt az ünnep a szívünkbe. See a magic light, and
folytás örvengy vígané, bátran a próba tétet, nagy kaland elföldi élet, jó és rosszat látva mér. Hát daloljunk, hát nevessünk, minden gondot félrevessünk, bátrak ég a nagy világ, rájuk vár csak boldogság. Hát daloljunk, hát nevessünk, minden gondot félrevessünk, bátrak ég a nagy világ, rájuk vár csak boldogság. Hát daloljunk, hát nevessünk, minden gondot félrevessünk, bátrak ég a nagy világ, rájuk vár csak boldogság. Éljen, éljen, aki vélünk körben áll és énekel, dallamit dallammal társul, az éneklő társal el. Éljen, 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 körbe áll és éljen, éljen, dallamit dallammal társul, az éneklő társal el. Éljen, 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 körbe áll és éljen, éljen, dallamit dallammal az éneklő társal el. Éljen, éljen, aki éljen, körbe áll és éljen, éljen, dallamit dallammal társul, az éneklő társal el. Éljen, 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 körbe áll és éljen, éljen, dallamit dallammal társul, az éneklő társal el. Mindenik embernek a lelkében dal van, és saját lelkét hallja minden dalban, és akinek szép a lelkében az ének, az hallja mások énekét is szépnek. Mindenik embernek a lelkében dal, és saját lelkét hallja minden dal, és akinek szép a lelkében az ének, az hallja énekét is szépnek. Az hallja mások énekét is szépnek. Domine adjuvando me festina, Domine adjuvando me festina, gloria patria, Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Domine adjuvandum et festina, Domine adjuvandum et festina.
Messina, Gloria Messina, Dio Espíritu Santo, sicut erat in principio et in secula seculorum. Amen. Alleluia. Domine adjuvantur Messina, Domine adjuvantur Messina, Gloria trombita hangja harsog, ünnepi zene szózunk a szállít, mennyei zengő hangot, hogy szólnak a harsonát. A trombita hangja harsog, ünnepi zene szózunk a szállít, mennyei zengő hangot, hogy szólnak a harsonát. Mind hálát mondunk, áldunk, és nagy irányra hallunk. A mindenség, a föld, az ég örökké vár, és csak ti lehetnek, ünnepni éne a tájon. Mindesek szózunk, hogy szent vagy, szent vagy, szent vagy, te mindig fényes Úr.
és a szívünket támasztunk fel. Angyal, lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menni, lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született, Jászolban, Jászolban, ő lesz vendégtek, üdvözlik őtök, valóban, valóban. Dicsőség megy meg az Istennek, dicsőség megy meg az Istennek, az angyali seregek vigani énekelnek, dicsőség, dicsőség Istennek, békesség öllön az embernek, békesség öllön az embernek, kit az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet, békesség, békesség embernek. Pásztorok, pásztorok, következve, sietett Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a Istennek, kiváltságot hozott az embernek. Angyalok szózata minket is hív, értse meg ezt tehát minden hűszív, a Isten Jézuskát visáljuk, mint aki pásztorok magasztaljuk. Kedves Szentlőrinc-Kátai közönség, nagyon örülünk, hogy együtt voltunk, nagyon örülünk, hogy meghallgatták az énekeinket. Reméljük, hogy elviszik magukkal egy kis ideig a szívükben, hogy de helyesek ezek a férfiak, hogy szót fogadnak Gabikának, akkor beint nekik, még egyszerre kezdik, sőt egyszerre abba is hagyják, döbbenet. Remélem a szöveget is mindent lehetett érteni, és szívünkből, teljes szívünkből és teljes odaadással kívánok magam és kórustársaim nevében, azok nevében is 5-en nincsenek most velünk, akik nem tudtak eljönni, csupa-csupa nagybetűvel békességet és egészséget, mert emellett, a két dolog mellett talán valahogy még elérdegélünk. Nagyon köszönjük még egyszer a meghívást, hogy itt lehettünk, megtisztelő volt, hogy meghallgattak minket. Jó egészséget, minden jót kívánunk! Milyen nagy új örömkelt boldog éneket? Miért újjang háladal? Mondjátok, gyermekek! Ma jött a földre, kit Isten rég ígért, te jó hír, drága hír, szállj igaz, szerte szét. Mondjátok, pásztorok, mi történt veletek? Ott hagyva nyáljatok, hogy elsiettetek. Más bárányt hoz nekünk az Úr az éjjelen, mindjárt elmegyünk a vár minket Betlehem. Síralom völgyében Betlehem mezén, hol jártok angyalok? Itt nincs égi fény. Síralom véget ér, zendüljön énekszó, ne félj, ne félj, ne félj, eljött a megváltó. Hát ilyen nagy csodát művel velünk az Úr? Elküldte Szent Fiát, felvérred reggelünk. Ma jött a földre, lelkit Isten rég ígért, te
jó hír, drága hír, száj, vigasz, szerteszét. Egy kisfiú, Andrisnak hívták. A falu, ahol nevelkedett, nagyon szegény volt. A fiúcska ritkán lakott jól, és telente sokat fagyoskodott. Testvérei Annuska és Péterke még nála is kisebbek voltak. Telente éheztek és sírtak, és szülei gondterhelt arcától is mindig megriadt. Viszont közeledett a karácsony, ilyenkor kívánhat valamit az ember, gondolta magával Andris, és elhatározta, hogy idén boldogabb életet él. Az édesapja faragott neki. Édesanyja csodás pogácsákat sütött, de csak évente egyszer. Andris ennél többre vágyott. Csak hogy kitől kívánja mindezt? Sokat gondolkodott, míg végül eszébe jutott, amit nagypapája mesélt mindig. A régi mondás úgy tartja, hogy amit a hóba írnak, karácsony első estéjén, az teljesül. Boldogabb életet, Andris! Andris, Péter, gyertek be! Készítettem egy kis rántott levest, még meleg. Tudom, pici ajándékok, de nagy szeretettel készítettem őket. Anyátok pedig megsütötte a világ legfinomabb pogácsáját. Apa, ez mi? Kunkori farkú disznóska, a kedvenced. Karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóban nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Örüljenek az emberek! Harangok tiszta zengő hangja, kísérjen minden éneket. Csituljon el a szíved haragja, s várjuk a legszebb család, siess hát neki